55 éves vagyok, és 30-nak érzem magam. Amikor ezt szedem, akkor a testem állóképessége és ereje kb. 25-30%-kal növekszik, és sokkal gyorsabban nőnek az izmaim. Amikor ezt szedem, akkor pedig a testem fele annyi idő alatt regenerálódik. A kettő együtt verhetetlen, próbáld ki te is. Hát elmúltam 60 éves, és eljött az a korszakom, hogy itt fáj, ott fáj, amott fáj. Ezért mindig kerestem a megoldást, és most hál' Istennek megtaláltam. Amióta ezt a két terméket szedem, azóta teljesen megfiatalodtam. Ajánlom nektek is. Próbáljátok ki. 67 éves vagyok, és körülbelül 50-nek érzem magam. Amikor ezt szedem, akkor hihetetlenül energikus vagyok, jobban bírom a munkát, és másnap újult erővel kezdem újra. Amikor ezt szedem, akkor megint csak nagyon energikus vagyok, sokkal jobban bírom a munkát, és amikor ezt szedem, akkor nem fáj a térdem és a bokám. 57 éves vagyok, de 30 évesnek érzem magam. Amióta fitozont szedem, elmúltak az izületi fájdalmaim, sokkal-sokkal fittebb vagyok. Próbáld ki te is! Szia! Amióta ezt a két terméket eszem, azóta megszűntek az izületi fájdalmaim, az ujjamba, a csípőmbe és a térdembe. Sokkal-sokkal fittebbnek és energikusabbnak érzem magam, és az edzések után is gyorsabb a regeneráció. Azt javaslom, hogy próbáld ki te is. Szia! Üdvözöl a Great Life Worldwide! Egészségről és esetleg pénzről fogunk beszélni. A világ átalakul, ami erősen kihat mindannyiunk életére. Sokan még reménykednek abban, hogy visszatérnek a régi szép idők, de ez sajnos már lehetetlen. A világ biztosan meg fog változni, és mi épp a közepén ülünk ennek a változásnak. Azok az elemzők, akiknek a legnagyobb százalékában beszoktak jönni az előrejelzései, a következőket mondják. A következő 10 év kritikus lesz. Át fog alakulni a világ kereskedelme, és még az is lehet, hogy lesznek olyan időszakok, amikor bizonyos árucikkekhez nem tudunk hozzájutni. Ez nem csak az autók csipjeire terjedhet ki, mint a lezárások idején, hanem általánosabb árucikkekre, akár még az élelmiszerre is. Munkaerőválságot is jósolnak, és azt, hogy tényleg eljöhet az az idő, amivel már évtizedek óta riogatnak minket, hogy összeomlik a nyugdíjrendszer. Szóval a legjobb tanácsuk az, hogy készüljünk fel erre a változásra, és gondoskodjunk mi magunkról és a családunkról. A gondoskodásnak sok formája van, de az biztos, hogy a legjobb gondoskodás az kapcsolódik az egészséghez és a pénzhez. Ha fontos számodra az egészség, akkor a Great Life Worldwide olyan termékeket tud neked adni elérhető áron, amelyek sehol nem érhetőek el máshol a világon. Az egyik termékünkben például egy olyan természetes összetevő van, ami az egyetlen a világon, amiről tudományosan bebizonyították, hogy akár közel a 4-szeresére is növelheti azt a hormont a testben, amit a fiatalsággal és a vitalitással hoznak összefüggésbe. A másik termék összetevői pedig bizonyítottan órák alatt több millióval növelik a testben keringő őssejtek számát. Azok, akiknek fontos az egészségük, nagyon szeretik ezt a két terméket. Persze annál, hogy olyan termékeket fogyasztunk, amelyek fokozzák a fiatalságunkat, csak az a jobb, ha még pénzt is kereshetünk vele. Tehát keressük azokat, akiket érdekel az is, hogyan vészeljék át anyagilag a következő 10 évet. Ez már egy kevésbé egyszerű történet. Az emberek 89%-a csak ide-oda vergődik a lehetőségek között, és igazából sosem jut el odáig, hogy ez tényleg lehetőség legyen számukra. Azok, akik tényleg elindultak az anyagi szabadság felé, egy közös pontban voltak azonosak. Elegük volt már abból, hogy elegük van. Elegük volt az adósságokból, a hitelcsapdából, a rossz minőségű ruhából, az idióta főnökökből, a nevetséges bérekből, abból, hogy mások határozzák meg nekik, hogy mit lehet és mit nem lehet. Abból, hogy egy étteremben, amikor a pincér kihozza nekik az étlapot, nem az ételt, hanem az árát nézik meg először. Annyira elegük volt, hogy hajlandóak voltak cselekedni, hogy a dolgok változzanak. Szóval, ha neked is eleged van már abból, hogy eleged van, akkor lehet, hogy egymást keressük. Nem azokat keressük, akik nem tudnak dönteni, hogy mit kezdjenek az életükkel, hanem azokat, akik tényleg változtatnának, és ezt komolyan is gondolják. Elvégre együtt fogunk dolgozni, az idő pedig drága, főleg mostanság, amikor nem tudjuk pontosan, mikor szakad ránk a megjósolt, még nagyobb válság.
Szóval nem néhány hónapra keresünk partnereket, hanem a következő 10 évre. Nem egy hálózatot akarunk felépíteni, hanem egy összetartó közösséget, akik testileg és anyagilag is egészséges emberekből állnak. Ha ez neked megfelel, akkor szeretettel várunk a családunkban. Egy olyan üzletet tudunk neked ajánlani, amit $49 el lehet kezdeni, és havi $20 fent lehet tartani. A többire majd megtanítunk. Nos, hogyan tovább? Termék vagy pénz?